Sziasztok, Berke Sándor vagyok, a kolozsvári Koffer induló könyvesbolt kávézónak az egyik munkatársa, barisztája. Az én feladatom ebben a történetben az, hogy a megfelelő minőséget tudjam biztosítani ennek a könyvesbolt kávézónak. Hadd mutassam be nektek ezeket az eszközöket, amelyekkel készíteni fogjuk majd ezt a kávétechnikákat és ezeket a nagyon különleges kávékat. Itt látjátok jobb kéz felül ezt az indukciós főzőlapot, nagyon gyorsan forrósítja fel számunkra kívánt hőfokra a vizet. A búnókanna, így nevezik ezt Japánból, ez számomra azért különleges eszköz, van ez egy vékony kis csőre, amivel a megfelelő helyre juttathatjuk a forró vizet. A Németországból érkezett ez a Carlsbergi kanna, Japánból a V60-as szűrési technika. Én reggelente ezzel főzöm a kávét, vagy eddig ezzel főztem. Itt láthatjátok az Aeropress kávéfőzőt, Amerikából érkezett. Ez egy elég új eszköz a kávéfőzésében. Egy French Press kávéfőző, nagyon sokan ismerik, nagyon sokan szeretik. Különleges, és sokak által szerintem kevésbé ismert eszközt tartok a kezemben. Ez egy Hario szifon, Japánból érkezett, majd a kávézóban fogunk ilyet is készíteni, ilyen kávék különlegességet. Ez pedig a török kávénak az eszköze, Ibritnek nevezi. Ha tovább megyek, itt látjátok tőlem bal kéz felett, látjátok ezt a két őrlőt. Azért vettünk két őrlőt, mert az egyiket az expresszó technikában fogjuk majd használni, a másikat pedig a brewbarban, ezekben az alternatív szűrési technikákban elengedhetetlen lesz számunkra. Hadd mutassam be nektek, nagyon pici, de nagyon-nagyon fontos ez az eszköz. Ez az eszköz egy hőmérő, ebbe a kannába fogjuk majd belehelyezni, és folyamatosan vizsgáljuk azt, hogy ne melegítsük túl a vizet, vagy ne forrósítsuk fel túl a vizet. Itt van egy precíziós mérleg, ugyancsak Japánból, amivel azt mondhatom, hogy megfelelő grammot és időt is fogunk majd mérni, hogy véletlenül se szúrjuk el azt a kávét, amit számotokra készítünk. Sok más eszköz van még, de csak kettőt emelek ki. Sokan nézik, milyen pici mérőeszközöket, mire használjuk. A reggeli kávé beállítását, a presszógépnek a beállításánál nagyon fontos az, hogy mindent lemérjünk, hogy amikor jöztök, 8-kor fogunk valószínűleg majd nyitni, amikor jöztök, akkor ne legyen próbálgatás, hanem már ti a megfelelő ízű kávét, a megfelelő különleges elkészítéssel tudjuk majd biztosítani számotokra. Hát ez lenne a mi brewbárunk, kávés eszközeink. Köszönöm, hogy meghallgattatok, és várok beleteket a Koffer könyves kávézóban, ami a kolozsvári, aki ismerik, hogy a Kossuth utca 46 szám alatt lesz majd, mások pedig a Boulevardon 21 december utca 46 szám. Hát várunk szeretettel, október végén jutunk. Sziasztok!